Változás. Amikor erre gondol, mi jut az eszébe? Van, hogy nem kellemes. Úgy érkezik az életünkbe, mint egy tornádó, ami mindent visz. Olyat is, amit nem akarunk elengedni. Ez kiüthet a komfortzónából, és olyan érzést kelt, mintha már nem mi irányítanánk a dolgokat. De van, hogy nem is annyira kellemetlen. Sőt, ha jobban belegondolunk, életünk legjobb részeit valami változásnak köszönhetjük. Ez életünk velejárója. Akár jó, akár rossz. Időnként gyorsan jön, máskor lassan. De az biztos, hogy megtörténik. Akár szándékosan idéztük elő, akár nem. Mi lenne, ha ezen tudnánk változtatni? Időben fel tudnánk ismerni a közeledését? Kezünkbe tudnánk venni az irányítást és a hasznunkra fordíthatnánk? Mi lenne, ha meg tudnánk találni a mögötte rejtőzködő lehetőséget? Mi lenne, ha képesek lennénk a változtatásra, amikor másképp akarjuk a dolgokat? Ezt nem tanítják az iskolában, pedig kellene. Mert van rá mód, hogy felismerjük a változás közeledését, megragadjuk és a hasznunkra fordítsuk. És vannak időtálló képességeink, amit fejleszteni tudunk azért, hogy gyorsabban és jobb eredménnyel kezeljük a változást. És a fordulat pontosan ez. Alapvető ötletek és eszközök azért, hogy a változást nekünk dolgozzon. Mindegy, hogy a változás a munkában, a családunkban, vagy a barátainkkal történik. Tanulhatunk néhány alapvető dolgot, ami segíteni fog abban, hogy a változást a szövetségesünké tegyük. Lehetünk jók a változtatásban, így a változás lehet kedvező számunkra.